Aki vagyok. Szevasztok emberek! Tudjátok, van ez a Google térkép, és én most ezen vagyok fenn. Most igen, amit lássátok a képernyőn, az ott a mi házunk. Most persze emelettel. Ott van fent a szobám. Ott az ablakon most. 2012-ben volt. Jó, hát akkor be fogunk most sétálni a városba. Akkor menjünk a Forrás utcába. De sokat nem haladtunk. De én nem itt akarok lenni. Itt vagyok. El fog menni a tableten. Ne hallgatódjatok, de rilagolom is így jól vagyok. Aha. Most már tudom, hogy hol jó. Inkább körforgalom. Szóval. Ez mi az? Igen, beérkeztem a városba. Haladjunk itt is. Durva megyek át a kocsikon. Az a jó. Vannak ilyen durvábbak, amikor éppen a csávókat lekapják. Pedig megy körbe nagy Google-ös kocsi. Forrad minden. Őszintén nem tudom, itt lakok, és nem tudom, hogy most hol vagyok. Bazd meg. Tisztulnak. Jaj, most már én tudom, hol vagyok. Az amikor szeretem. Na. Várjátok, váltunk irányt. Ne haragudjatok, hogy fagy. Ezért ennyi ez a videó. Sziasztok!